Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, soron következő horgászatom helyszínéről, innen a Kákafoki holtág partjáról. Tóth Attila barátom meghívására érkeztem egy nem hétköznapi helyszínre, a Jégmadár Apartmanba. A holtágnak ezen a részén még nem horgáztam, ez a Dinnyelaposi szakasz, és nagyon kíváncsian várom, hogy mit tartogat számomra. Az időjárás elég változékony, igazi tavaszi, most éppen egy ilyen borús, frontos időnk van, viszont az elkövetkező napokban felmelegedés jósol. Nagyon kíváncsian várom, hogy a nagytestű pontyokra miként fog ez hatni. Tartsatok velem soron következő vadvízi horgászatomra. Hú, de ígéretes ez a pálya. Viszont nem az első alkalom, hogy ezen a holtágon horgászom, hiszen a Kákafoki kalandok harmadik részét forgatjuk. Az első két epizódban a holtág más területein próbálkoztam sikerrel, viszont a második rész után még visszatértem ősszel, amikor is egy gyönyörű, közel 14 kilós igazi őslakos nyurgát sikerült becserkészni, illetve ebben az évben már jártam a holtágon, amikor is egy igazi álomhalat sikerült fognom, egy parádés 15 kg feletti kosfejű őslakos tőpony szemében. Nagyon örültem ennek a halnak, viszont nagyon bízom benne, hogy ebben az epizódban még ezt is sikerül fölözni. Meglátjuk, az élet hogyan rendezi ezt a horgászatot, itt a Dinnyelaposon, a Jégmadár Apartmanban. Bemutatom, hogyan eredek a nagytestű pontyok nyomába ezen a szakaszon, viszont szeretném megmutatni nektek az említett két nagytestű pikkelyesről készült felvételeket, úgy gondolom, érdemes őket megnézni. Egy lenyűgöző szépségű, sötétbarna, aranyszínekben pompázó Kákafoki nyurgapony. Nagyon örülök neki. Krillforce Boilie most is hozta az elvárt szintet. Hát lenyűgöző van. Jó reggelt, Kákafok! Az idei évre azt tűztem ki egyik célomnak, hogy szeretnék egy igazán nagy testű mohás hátút ebből a hatalmas holtágból, és ha hiszitek, ha nem, már az első horgászatomon összejött. Nagy segítségemre voltak korábbi tapasztalataim, és egy nagyon jó frontos, igazi nagyhalas időt sikerült kifogni erre a pecára, és meg is lett az eredménye. Egy 20 mm-es Krillforce Indian Spice, illetve egy 14 mm-es Ronnie Rig hotlába pop-up volt összefaragva, és itt az eredménye. Egy igazi mohás hátul. Azt vallom, hogy a horgászat legfontosabb és legsarkalatosabb pontja mindig a helykeresés, kiváltképp egy ilyen nehézségű és méretű vízen, mint a Kákafoki holtág. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy erre ne sajnáljuk sose az időt, és keressük meg azokat a hotspotokat, amiket jónak vélünk. Na de mik is ezek? Mi az, amit keresek? Én nagyon szeretem az iszapos helyeket horgászni, viszont iszap és iszap közt nagyon nagy különbség van. Általában olyan helyeket keresek, ahol az iszap szerkezete keményebb, nincsen semmilyen büdös szaga, illetve az iszapban találok kagylót törmeléket, netán szúnyoglárvát. Az ilyen helyeket a legegyszerűbben egy tapogatórúd segítségével keresem. Itt van mellettem, most is ezzel fogom megnézni, hogy itt a horgászhely előtt milyen helyeket is találunk. Elég mély itt a víz, itt több részből raktam össze a tapogatórudat. Hallatszódik, hogy ezen a helyen például eléggé kagylós, törmelékes a meder. Nem rossz, de tapasztalataim szerint nem is a legjobb. Inkább olyan helyek kellenek, ahol nagyobb az iszap réteg, úgyhogy azt keressük. Ezen a részen végig kemény, kagylós, sóderos. Itt
Már kicsit más szerkezetű a meder. Azt hiszem, valami hasonló kell nekünk. Jobban lenyomom, és veszek fel egy kis iszapmintát. Itt látszódik rajta, még mindig nem olyan nagy az iszapréteg. Egy talajmintavevő egyszerűbb lenne a dolgunk, de még ezen a korongon is jól látszódik, hogy ez bizony nagyon jó állagú iszap. Kicsit ilyen agyagosabb, nem egy ilyen lágy szerkezetű, és semmilyen kellemetlen illata, szaga nincsen. Én ezeket a helyeket preferálom, az ilyen részeket horgászom, ebben nagyon szeretnek keresgélni a pontyok. Akkor lenne még jobb, hogyha ebben lenne kagyló, vagy esetleg csiga, esetleg ezeknek a törmeléke, netán szúnyoglárva. De nézelődünk tovább, hát ha lesz ilyen is. Itt a holták 3/4-nél találtam egy igazán jó spotot. Látszódik, hogy benne van a kagyló az iszapban. Ezek azok az apró jelek, amik nekünk igazán sarkalatos pontok a helykeresés során. Azt gondolom, megvan a megfelelő hely, ettől jobbat én most nem szeretnék keresni. Ezt megjelölöm egy bója segítségével, és megetetem. Jöhet a bója. Ez Attilának a helyi bójája. Már be van mérve nagyjából mekkora itt a víz, ahhoz igazodva. Fontosnak tartom a bójázást, hiszen nagy a vízi forgalom itt a holtágon. Kell a kajakosoknak is egy támpont, illetve az egyéb vízisportolóknak. Így ők is látják, hogy itt bizony horgászok vannak. Reménykedünk abban, hogy ők is elkerülik, de nekünk nagyon fontos támpont, hiszen az etetéshez a bója az, ami segít. Ha már etetés, megmutatnám, hogy milyen csalogatóanyagokat hoztam erre a Kákafoki túrára. Mivel a víz igen gazdag természetes táplálékban, kagylók, csigák, rákok is vannak benne, véleményem szerint, főleg ebben a tavaszi időszakban, a Krill Force Boilingtól nem igen van jobb választás, hiszen ez egy magas fehérje tartalmú hallisztes krilles csali. Különböző méretű boilit hoztam etetésre, 16-os, 20-as méretben, Krill Force Nature, illetve Krill Force Indian Spice 50-50 arányban. Ezeket a boilikat nem tuningoltam tovább semmivel, csak így natúran beleöntöttem egy ilyen praktikus Black Edition Carpeva tárolóba, és így kerül etetésre. Búja elhelyezve, az ígéretes hely megetetve, megalapozva a horgászat, felhúzom a súlyt, és irány a part. Úgy gondolom, érdemes több szót ejteni erről a csodálatos horgászvízről, a horgászati, illetve a szállás lehetőségekről, és erre nem igen tudok hitelesebb és megbízhatóbb személyt, mint a mellettem ülő Tóth Attila barátom, aki ennek a horgászvíznek, a Kákafoki holtágnak kiváló ismerője, hiszen már gyerekkora óta itt horgászik. Attila, tudnál nekünk kicsit bővebben mesélni ezekről a lehetőségekről? Igen, megpróbálok néhány fontos és hasznos információt adni. Először is nagyon örülök neki, hogy sikerült végre összehoznunk itt ezt a horgászatot. Remélem, hogy olyan sikeresek leszünk, mint ahogy a vendégek is szoktak lenni, és fogunk mi is néhány szép halat, amit meg tudunk mutatni. Mert itt azért elég sok lehetőség van. Ez a holtág, ez majdnem 30 km hosszú, Magyarország 5. legnagyobb állóvize, és ez egy olyan holtág, ami nagyon
nagyon sokszínű, mert többféle mederviszonyok vannak, van, ahol 60-70 méter széles, valahol csak 20-30, tehát mindenféle adottságok megvannak, és a partján számtalan nyaraló is található, ami esetleg bérelhető is ugye a vendégeknek, így mindenki megtalálja azt a részét ennek a holtágnak, ahol esetleg eredményes tud lenni. A mederben is mindenféle halat igazából, ami Magyarországon népszerű, meg lehet fogni, meg lehet találni. Számos rekordlistás ponty, amúr kerül ki a vízből, és a vendégek általában egyébként elégedetten is távoznak ezekkel a fogásokkal. Igen, ugye itt alapvetően a békés halas módszer a legnépszerűbb, a nagy pontyok, amúrok véget, de például tudom, hogy igazi kuriózumok, nagytestű fekete amúrok is élnek a vízben, ami számomra is egy vágyott trófea, és ott van a kívánságlistámon, viszont úgy tudom, te fogtál egyet már, Attila. Igen, sikerült hát egy 10 évvel ezelőtt körülbelül fogtam egy szép fekete amúrt szarvasi szakaszán a holtágnak, féderbottal, teljesen szabályosan ugye szájba, és hát sajnos azóta nem, tehát hiába próbáljuk, azért nem egyszerű a dolog, de itt az utóbbi időben már most többen is próbálkoztak vele, és úgy néz ki, hogy azért meg lehet fogni őket is. Reméljük, hogy majd egyszer együtt is sikerül. Biztató ez a hír. Ezen a holtágon nem csak a békés halazás, a féder és a boilis módszer, ami nagyon felkapott és eredményes, hanem elég sokan, sőt egyre többen mostanában már ragadozó halra is horgásznak a holtágon. Köztük én is egyébként így a tavaszi időszakban nagyon szeretek harcsázni, és egész jó eredményeket lehet egyébként elérni a stupekos módszerrel. Keszek kárászcsalival, a vendégek is, és egyébként én is a holták több részén szoktam fogni egész jó harcsákat. És mi a helyzet a többi hallal, ragadozó hallal? Mesélni ezekről kicsit bővebben? Aki az aktív, mozgalmas pecákat szereti, az biztos, hogy a kősülőkkel itt megtalálja a számításait. Valamint említettem a balinokat is. Viszonylag jó balinállomány van a kákafoki holtákban, és az a jó benne, hogy a holt időszakban, nyári időszakban, amikor nem annyira van ragadozó halra kapás, akkor is lehet rájuk horgászni eredményesen, mert egész reggel, egész nap dúrják a vizet, azért őket is meg lehet találni tényleg szinte az egész holtágon. Szóval azt gondolom, hogy a lehetőség abszolút mindenhez adott. Igen, én is így látom, tapasztalom ennek a csodálatos holtágnak a partján. Na de beszéljünk a szállásról, hiszen egy nem hétköznapi helyen horgászhatunk, a Jégmadár Apartmanban, köszönhetően neked, illetve hát itt a közelben is számos ígéretes horgászhely, illetve szállás található. Mit tudunk ezekről? Igen, itt a dinnyalapos üdülősoron, a kákafoki holtágon szinte minden lehetőség megvan a szállások kapcsán, mert minden réteg megtalálja magának azt, amit keres. Vannak nagyon luxus nyaralók, vannak még annál is luxusabbak, és vannak egészen egyszerű faházas helyek, úgyhogy igazából mindenki a pénztárcájához mérten tud választani. Az a lényeg, hogy úgy kell keresni a helyeket azért, hogy a horgászati lehetőség is azért jó legyen. Itt azokra gondolok leginkább, hogy ahol nincsenek szembe, mint itt ugye a Jégmadár Apartmannál sincsenek szemközti szomszédok, azért ezek a helyek egy kicsit talán így horgászoknak jobban kedveznek, mint a családoknak. Viszont egyáltalán nem elhanyagolható, sőt azt gondolom, hogy nagyon is fontos, hogy a családok és a baráti társaságok is megtalálják a számításaikat, mert egyre többen utaznak úgy, hogy jönnek a horgászok, és jön velük a párjuk, jön velük a családjuk, akár a gyerekek is, és mi is igyekeztünk a saját apartmanunkat úgy kialakítani, hogy nekik is feleljünk meg, mert szeretnek itt lenni velük, szeretnek a horgászat alatt mindenféle kényelembe itt lenni velük. Ezért ez az apartman is úgy épült 2023-ban, hogy ezeknek az igényeknek megfeleljen. Gondolok itt arra, hogy mindennel felszerelt konyhánk van, teljesen új az egész ház, új a bútorzat, új francia ágyak, kényelmes ágyak, ivóvíz van a nyaralóban, ez is nagyon fontos sokaknak, főleg aki kisgyerekkel érkezik. Utána az udvaron is minden lehetőség adott igazából arra, hogy mindenki jól érezze magát. Szalonna, sütő, bográcsozó hely van, ugye jacuzzi, hát szinte ma már jacuzzi nélkül nem is keresnek szállást a vendégek. Ugye a fiúk horgásznak, a lányok pedig addig a jacuzziba töltik az időt. Nagyon jól működik ez, és szeretik a vendégek, hála Istennek. Illetve a nyaralóhoz tartozik még egy kültéri konyha és terasz is, ahonnan vízparti panorámával tudnak a vendégek akár reggelizni, ebédelni, vacsorázni, és ezen kívül a
Ami extra még egy kicsit, hogy 45 négyzetméteres térkövezett partunk van. Itt ugye megint elsősorban horgászokra gondoltunk, kényelmes legyen, elférjenek a rotpodok, a botok. Lent a parton van egy fedett kiülő, szaletli, ami alá bepakolnak, ott tudnak csalizni. Igyekszünk egy kicsit mindig fejleszteni is, hogy azért minél jobb legyen mindig ez, és minél több vendégünk legyen, de hál' Istennek nem panaszkodhatunk. Igen, ezen abszolút nem csodálkozom, látva ezt a remek környezetet, illetve azt a munkát, amit belefektettetek ebbe az egészbe, hogy ez a Jégmadár apartman ilyen pompás legyen. Jó szívvel ajánlom nektek is, hogyha szeretnétek itt a Holdkörösön horgászni, keressétek Attilát bizalommal, foglaljatok ide a Jégmadár apartmanba. Köszönöm szépen, Peti, örülök, hogy így gondolod. Ti pedig, hogyha szeretnétek horgászni egy jót, akkor ezeken a elérhetőségeken megtaláltok, és keressetek bátran, gyertek horgászni. Mi pedig csapassuk tovább a pecát, hiszen bármikor jöhet egy igazi őslakos kákafoki moháshátú, úgyhogy hajrá! Végre megérkezett a túra első harcsája is, évfél után nem sokkal, dupla kárászra a favorit csalira. Nagyon örülünk neki, nagyon jó kapása volt. Épp hogy lepihentünk, egyben is durrantotta. Nagyon örülök neki én is. Fogjunk még. Kora reggel van, és megérkezett egy határozott kapás. Az egyik pontyos botra, egy hóember felkínálás. Nagyon jól küzd. Szerintem egy szép holdkörös lakó ponty van a horgon. Egész este semmi nem volt, egy csippanás se, pedig nagyon vártam, hogy megszólaljon a jelző, és most reggel eltekerte. Elfáradt tőkelme. Nagyon jó erőben vannak a kákafoki pontyok, még a kisebbek is. Megszákolod, kérlek, Attila. Elég vékonyan akadt. Ez is azt bizonyítja, hogy azért nincsenek olyan jó étvágyuknál, inkább csak csipegetnek. Atti, szálkod be! Ez nagyon vehemes kapás, oda néz, milyen örvénye van. Az 1x20-as naturgrillel csalizott előkére. Fú, ez valami félelmetesen megy. Ahogy megjött ez a szél, egyből 2 kapás érkezett. Most talán tisztább terepen vagyunk. Környező nyaralókba se horgásznak. Ez könnyíti a dolgunkat. Megmondom az őszintét. Úgy megindult, hogy először azt hittem, hogy sokkal nagyobb, de hát így is nagyon szép. Így benne van. Kicsit kockázatos merítés volt, de bevállaltuk, bejött. Hú, de szép. Az az igazi sodrófa. Nagyon szépen akadt ennek a gyönyörű nyurgának. Pont az előző szép pontyot szerettük volna megmutatni nektek, de nem volt időnk, hiszen a másik botot is eldurrantotta, egy elementáris erejű kapással érkezett, egy hamisítatlan kákafoki nyurgaponty, nagyon jó fárasztás volt. Úgy tűnik, ez a kicsit erősebb szél meghozta a nagyobbak kapók kedvét is, hogy mereszti magát. Gyönyörű hal. Hát ezek a holtágnak a valódi kincsei, értékei. Atti, segítesz megmutatni a másik pontyot? Hiszen 2 van itt a bölcsőben.
Ő a nagyobb nyurgaponty, meg egy kisebb tőponty. Persze, szívesen segítek. Nézeg, jó pontja ez is. Szép kis töves. Ő már azért jó méretnek számít, úgy gondolom. Igen, gyönyörű halak. Na de ez a nyurga, ez az igazi érték, úgy gondolom. És ilyen duplára akár bárkinek van esélye itt a Jégmadár Apartmanban, hiszen rendkívüli adottságokkal rendelkezik ez a horgászhely. És hát nem utolsó sorban a Krillforce Boilie, az, amit semmiképpen se hagyjatok otthon, hogyha ide érkeztek, hiszen ezen a természetes vízen úgy gondolom, hogy ez a krilles csali parádésan teljesít. Na, hadd menjetek! Szép látvány. Gyönyörű halak. Ez is. Essen néhány szó a felszerelésről is. Erre a horgászatra az általam előszeretettel használt BC300-as botokat hoztam. Ez a 2,5 librás bot is bőven elegendő erre a nem túl nagy távolságra, ahova horgászok. Ez durván 60 méter. Az orsó rajta a BC 10.000. Ez az orsó is már nagyon régóta itt van velem, és hű társam. Nem véletlen, hogy ezt az orsót hoztam most is erre a horgászatra. Egy tök jó kis trapabíró szerkezet, a fékje se tapad, de ezt már korábban láthattátok számos filmemben, legyen szó dobós vagy behúzós pecáról. Itt is teszi a dolgát. Az orsó dobjára 0.37-es Max Motion Real Black zsinór került. Indokoltnak láttam ezt a viszonylag vastagabb zsinort, hiszen számos bedőlt fa, akadó, illetve egyéb tereptár található, ezek ágain pedig kagyló. Ezért elmaradhatatlan az is, hogy legalább egy 10-15 vagy 20 méter hosszban kössünk be, ahogy én is tettem, Max Motion Strong Leader Line-t, és ebből is az erősebbiket, a 0.55-ös méretűt. Kicsit erősnek, ijesztőnek tűnhet ez a zsinór összeállítás egy ilyen kis bothoz, de higgyétek el, hogy nagyon, de nagyon hasznos és jól jön, hiszen bivajerős halak lakják a holtágat, és sose tudjuk, hogy mekkorával hoz éppen össze a sors. Nekem ez a jól bevált kombináció. Említenék még néhány szót arról is, hiszen gyakran kérdezitek tőlem is, hogy milyen swinger, amit használok, illetve javaslok nektek is, akár ilyen távolságra való horgászathoz, amikor nincsen szükség arra, hogy extrém távra horgászunk, és legyen egy plusz súly, egy igazi nehezék, ami kifeszíti az egész szereléket. Én előszeretettel használok egy láncos swingert, nevezetesen a Haldorado Duci Maxit. Ezek a swingerek bár nem túl nehezek, de tökéletesen teszik a dolgokat. A napokban is többször megélénkült a szél, de egyetlen egyszer sem jeleztek fals kapást. Úgy gondolom, hogy aki egy ilyen igazi univerzális swingert keres, annak ez tökéletes választás lehet. Én nagyon preferálom ezeket a láncos swingereket. Megemlíteném azt is, hogy igen könnyen kapásnál leold, tehát nem okoz bosszúságot, hogy a zsinort nem tudjuk belőle kiszabadítani. Térjünk rá egy másik fontos témára, ami nem más, mint a végszerelék. Aki ismer, azt tudja, hogy nagyon szeretem az egyszerű, de hatékony dolgokat. Most is inline-olmos végszereléket használok, melynek a lelke egy 90-100 g-os ólom. Ennél a távolságnál még úgy is, hogy azért mozog a víz, tehát minimális sodrás van, is fixen tartotta a szerkót, elegendőnek bizonyult. Ezt egy
durván 12-15 centis horogelőkével alkalmazom, egy egyszerű blowback rig, egy 4-es méretű horoggal, bevonatos előkezsinorral, 0,25-ös, 0,30 librás méreteket preferálom. Ez teljesen jól működik, most is tette a dolgát. Beszéltünk a felszerelésről, végszerelékről, de van még itt valami, egy hasznos kis apróság, nem más, mint a zsinórsüllyesztő. Úgy gondolom, hogy itt a Kálkafoki holtágon számos bosszus pillanattól kímélhet meg minket, hiszen azért van vízi forgalom ezen a holtágon, jönnek-mennek a kajakosok is, illetve egyéb uszadékok, mint például Nád-szigetek, illetve most nemrégiben történt egy igen nagy volumenű busahalászat, és hát bizony azért még a döglött busák úsznak a víztetőn. Nem egy kellemes dolog, hogyha azok beleakadnak a zsinórunkba, de ezzel a kis zsinórsüllyesztővel, jelen esetben én egy 40 grammosat használtam a horgászaton, illetve használok. Egyszerűen rá tudjuk csiptetni a zsinórra, a spiszgyűrű előtt, lecsúszik egy picit, érezzük, hogy a mederhez koppan, lerakjuk a botokat a rotpodra, beállítjuk, és teljesen üzemképes a dolog, jó szívvel ajánlom. Ráadásul inline-olmos szereléket használok, a fárasztás során sem zavaró, lecsúszik végig, de az ólom az megfogja, így garantáltan nem zavaró a hal számára se, nem csúszik tovább az ólom alá, nem üti ki a hal szájából a horgot. Jó szívvel ajánlom. Az első éjszakai kapás is megvan. Hát egy 10 feletti, pont 10-be horgan. Már itt forgolódik előttünk. Itt vagyunk a holtár közepén. Egy szem 20-as Krill Force Natur volt a csali, és ő érkezett. Úgy néz ki, elfáradt, jöhet a szákkolás. Gyere cimbor. Nagyon szép alsó akadás. És ő már a miénk. Nagyon szépen alulra akadt neki a horog. Egy mozdulattal eltávolítjuk. És mindjárt megmutatom teljes pompában ezt a szép tőpontyot. Éppen lepihentünk, de ez a pihenés nem tartott sokáig, hiszen egy brutál erős húzós kapással érkezett. Következő vendégünk, ezúttal egy kerekded pikkelyes személyében. Nagyon élvezetes fárasztás végén szákolhattam ezt a pompás, újabb 10 kg feletti Kálkafoki őserőt. Hát mutatom is nektek, mert nagyon szép hal szerintem, és hát 10 kg felett van ő is. Már készül az ívásra, de még előtte a Krill Force Boiliból bekajázott alaposan. Az egy szem felkínálásra érkezett, egy szem 20-as Krill Force Natur Boili volt a csali. Ideje menne, cimbora. Na? Lehet, szabad vagy. Szia! Megmutatnám azt a csali felkínálást, ami már sokadjára bizonyít nekem itt a Kálkafoki holtágon is, de előtte említenék néhány szót a Krill Force Boilingról, hiszen ez már a sokadik vadvíz, ahol igen kimagasló eredményekkel használjuk, nagyon hamar elfogadják az itteni őslakos pontyok is, és tényleg ezt a magas tápanyaggal bíró fehérje és krilles csalit előszeretettel fogyasztják,
főleg itt akár a zívás előtti időszakban. Etetésre 16-os, illetve 20-as méret kerül, Krill Force Natur, illetve Indian Spice Boilie. Én most ezt az egyszerű, de nagyon hatékony felkínálást mutatom be nektek, mely nem más, mint egy single hookbait, egy szem süllyedő csalis felkínálás. Ehhez nincs sok kiegészítőre szükség. A legfontosabb egy szem süllyedő boilie, jelen esetben a Krill Force Natur. Egy fine fűzőtűvel felfűztem, és jöhet a hajszálra. Átbújtatjuk. Egy kis stopper, mely fixálja az egészet. És kész is. Bevetésre kész. A túra eddigi legnagyobb pontja, és erre a csali felkínálásra érkezett. Jöhet a másik felkínálás, amit nagyon szeretek alkalmazni holtágakon. Ez a Snowman Rig, hóember felkínálás. Nagyon kedvelem az üledékes, iszapos területeken használni ezt az egyszerű, de hatékony horogelőkét, melynek alapja egy pop-up, jelen esetben a Haldorado Monster Magnum kisebb méretű pop-upja, hot mango ízben. Ez a csípős mangós csali egyébként 2 színben kerül forgalomba, egy fehér, illetve egy narancssárga szín alkotja ezt a lebegő boilit. Elsőként ezt fűzöm fel a fűzőtűre, ezt a mangós lebegő boilit, majd jöhet a főtt boilie, ami a Krill Force Indian Spice Boiling 16-os méretben. Ez az intenzív fűszeres csali nagyon hamar bevonza rendszerint a pontyokat. Felkerül a hajszálra, és egy stopperrel fixálom. Ez így tökéletes felkínálást biztosít, és rendszerint a halak alsó ajkába akad. Felakasztom a Quick Change-re. Fixálom, és bevetésre kész. Véget ért kálkafoki horgászatunk, és azt kell, hogy mondjam, ez bizony nem volt egy egyszerű peca. Amikor megérkeztünk, kimondottan borús, frontos idő volt, viszont ahogy telt az idő, bejött az időjósok előrejelzése, és igazi, meleg, tavaszias idő lett, ami megmutatta, hogy ami bizony jó a horgásznak, kikapcsolódni vágyóknak, nem biztos, hogy jó a halfogásnak, főképp a nagyponyfogásnak. Nem volt egyszerű őket becserkészni, de úgy gondolom, hogy a megfelelő taktikával, csalival most is egy sikeres horgászatot zárunk, hiszen szép 10 kg feletti pontyokat is fogtunk, itt a Dinnyelapocson is. Emellett voltak még ragadozóhalas akciók is, melyek közül kiemelném azt a szép harcsát, amit a filmben ti is láthattatok. Tényleg nagyon jó volt itt, igazi egyvelege ez a vadvízi horgászat, illetve a kikapcsolódni, pihenni vágyóknak biztosított kényelem itt Kálkafokon, úgyhogy aki teheti, próbálja ki. Én pedig szeretném megköszönni, hogy ezúttal is velünk tartottatok, bízom benne, sikerült hasznos praktikákat, tippeket tanulni ezúttal is. Én fejben már a következő horgászatomra készülök, higgyétek el, megéri majd akkor is velünk tartani. Úgy gondolom, ha tehetitek, horgászatok minél többet. Addig is, sziasztok! Ja, még itt vagyok. Ha tetszett ez a film, ne felejtsétek el lájkolni és feliratkozni a Haldorado Fishing TV YouTube csatornára. Hajrá!